lombikban osztódni kezd a peteset, a szülő kromoszómái sikeresen egyesültek, ez már egy új élet kezdete. A gyorsított felvételt az inkubátorba szerelt kamerák készítették. Az első 5 nap eseményei látszanak rajta néhány másodpercben. A lombik bébi, aki a kamerák előtt cseperedik, azóta már egészségesen megszületett. 10-ből átlagosan 8 petesejt indul fejlődésnek, 2 nem. Ahol a petesejt vagy a spermium nagyon hibás információt, genetikai információt tartalmazott, az egészen biztos, hogy nem fog elindulni az osztódásban. Ez, amit lehet látni, ez a már termékenyítést követő körülbelül 20. órának felel meg, ez maga a petesejt, és onnan tudjuk, hogy a petesejt mit termékenyült, vagy nem termékenyült meg, hogy ha megtermékenyült, akkor 2 úgynevezett ilyen előmagot, tornokleuszt lehet látni. Pontosan 20 órával a beültetés után mikroszkóp segítségével vizsgálják meg az összes petesejtet. Ez egy kiemelten fontos vizsgálat, a fejlődésnek ugyanis ebben a korai szakaszában még jól látszik, ha rosszul fejlődik a petesejt. Az összes petesejtet meg kell nézni, mert itt lehet kiválogatni azokat a petesejteket is, amik rosszul termékenyültek meg. Tehát az is előfordulhat, hogy nem 2, hanem 3 úgynevezett ilyen ronukleusz van, ami annyit jelent, hogy ez a petesejt nem jó, tehát ennek biztos, hogy hibás a kromoszoma állománya, és viszont, hogyha elkezd osztódni, azt már nem lehet későbbiekben látni. Az első sorsdöntő osztódás a megtermékenyítés után körülbelül 24 órával történik. Egy jól fejlődő embriónál egy nap elteltével 2 sejt látható, a következő napon 4, aztán 8 sejt. Egyre több és egyre kisebb sejt jön létre, ekkor még a petesejt burokján belül. Az 5. nap végén már több száz sejtből áll az embrió, ezt nevezik hólyagcsíra állapotnak. Pici apró kis sejtecskékből, megszámlálhatatlan sok sejtből áll már, illetve a közepén lehet látni egy hólyagot, tehát ez az úgynevezett hólyagcsíra. 5. napon ilyennek kell lennie egy szép embriónak. Ebben a fejlettségi szakaszban, ahogy a felvételen is látszik, az embriót körülvevő burok megreped, majd a képződött résen keresztül az embrió kipréselődik. Az orvosok ezt tartják a legkedvezőbb időpontnak a beültetésre. Ahogy a grafikán is látszik, az embrió ilyenkor közvetlenül a méh nyálkahártyára kerül, könnyen és gyorsan beágyazódik. Már egy ilyen 5 napos embrió beültetésével 50% esély van a terhességre. A következő részben megnézheted, hogyan ültetik be a méhbe az 5 napos embriót.